A magyar történelem állomásain át vezet a Fokos új lemeze. A dalok megzenésített versek, de a költők sorai a nemzeti megmaradásba vetett hitben forrnak egységbe. Az 1848-as forradalom, majd a szabadságharc leverése, 1956 tragédiája, a 90-es évek balkáni vérzivatara, a 2004. december 5-i népszavazás keserű emléke, végül napjaink égető problémája az elvándorlás. Kevés dicső pillanat és sokkal több tragikus esemény, melyek mégis a nemzeti öntudat megőrzésének fontosságára figyelmeztetnek. A magyar nép megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez, mit rákedben a századok lemosszul. A magyar népzenének és az általa képviselt és hordozott energiának hatalmas közösségépítő és közösség megtartó szerepe van, és azt gondolom, hogy a délvidéki magyarságnak is, de az összmagyarságnak is erre most nagyon-nagyon nagy szüksége van, és mi ezt próbáljuk meg a népzenén keresztül képviselni. Az óbecsei Fokos zenekar 10 éve alapult. A zenekar szeptember 18-án a palicsi nyári színpadon nagy koncerttel ünnepli a kerek évfordulót.